ott rajta van. Ja. Sorry, egy stábban. You did well. Egyre hívtam. Elvileg van belőle. Pedig az szép az a szép. Ja, az olyan fiú. Okay. That's it. Well done, sir. Sapkádat megtaláltad egyébként? Yeah, zöld legyen. Persze. Anya! Itt leszünk! Csak a szemünkkel nézzük, jó? Hova lettek a szapályok? Stay that far. Now keep going. 30 to 50 centimetres. Miki választotta. Anyukádnak is tetszik. Yeah. Megdai. So, do you need a phone cover for your mom's phone? Because I ordered one with Charlotte. Én nem kérek már. Most jó férfiúban meg akkor. Köszönöm szépen! Sziasztok, viszont! Akkor? Én nem is láttam még egy győrgét, a világít. Nekem nem kell lenni. Én is néztem ott is, meg itt Annyira láttam. Gyere ide, mit akarsz? Nincs is még kisgyermek, gyere csak. Hallottad?
Ma hallom különben, hogy csak szerintem, hogy íve is. De a másikat azt nem veszed. Nem. Mi? Láttad a Ariel mesét? Csak elolvasom. Azt néztem. Jó, itt vagy. Ne jobb, nem? Van valami ötlet? Weźmiesz tu gambów? Szép. Igen. Az a piros. Most meg a kezed. Így kérem még egy... Azért itt melegebb volt. Nem. Jaj, azt nem is néztem.
Det är olyckligt. Nem teljesen, de... Köszönöm szépen a segítségükre. Elég lesz, hogy adjad? Jó. Jó lesz majd. Hello. Non-alcoholic? Kom. Hamar sorba álltok. Állod? Állod. Én sem. Tegnap. Ja, jó lesz. Cserébe elmegyünk a Liliékhez, jó? Elmegyünk! Most nem ő? Van? Menjetek nyugodtan, addig sétálunk.